siki táncrendre. Mindenki ne veszítse el a párját, és indul a gólyás. Szerusztok! Ja,
Nagyon szépek vagytok, ha látnátok magatokat. Még egy kicsit integetni. És akkor számolok a kalapdobósra, 5-től visszafelé, kalapot elé. Én is dobom, jó nem. 5, 4, 3, 2, 1, és... Egy nagy tapsot mindenkinek, aki a fotón részt vett. Isten éltessen mindenkit. Köszönjük, hogy csatlakoztatok. Hamarosan a székek átadásával folytassuk, ahogy lementem innen fent. A 2026-os hír ezért szépen jár napra házi